Hát ezt belehúzták a vízbe, csoró. Na itt álljunk meg. Ki az a hülye, aki még kövéren is beleül a... mi az, csúszdába? És nagy valószínűleg pedig tudjuk jól, ha nem strapabíró, a csúszda leszakad. És az előzőben pont ez történt. Meg? Nem értem ezeket. De mindegy, de végül is vicces volt már. Miért ne csak nem... Csak én... I can't stop the love we made. Hát sziasztok srácok, én Brian vagyok, és itt lennénk egy próbál még nem nevetni videóval. Tudom, egy ideje nem volt videó, most már nem voltam elérhető, most újra kezdem egyből. És akkor most gondoltam legyen egy próbál még nem nevetni videó. Nos, akkor kezdjük is bele. És természetesen bedobjon egy száj. Rebecca, what day is today? Ó, ez fájni fog szerintem. Oh, Éreztem. Íííí, ez fájhatott, de nagyon. Ez mit csinál? Íjjúj, ez nagyon rossz lehetett. Ezek mit akarnak csinálni? Ez picit vicces. De ez mit akar csinálni? De ez mit akar csinálni? Megenni? Nem, megcsípi az orrát. Hát, elbírom képzelni ilyen hülye embereket. De belegondolni, hogy ezek kajak meg is csinálják, az... mit próbál ez? Ez a csávó, hát ez... Székről, nem székről kell felugrani. Júj! Ez is fájhatott. Azt nem bírom elképzelni, ezen hogy bírnak mások nevetni? Ez egyértelmű volt, hogy leszakad. Júj! Az baj, ez kajak bele is, meg is csinálják, belegondolni is rossz. De nem értem ezen, mit lehet levetni, másokat tökön kap valami. Én meg érzem, hogy nagyon rossz. Hát, ezt belehúzták a vízbe, csoró. Na itt álljunk meg. Ki az a hülye, aki még kövéren is beleül a... mi az, csúszdába? És nagy valószínűleg pedig tudjuk jól, ha nem strapabíró, a csúszda leszakad. És az előzőben pont ez történt. Meg? Nem értem ezeket. De mindegy, de végül is vicces volt már. Miért ne csak nem... Csak én... Na mindegy. Na, folytassuk akkor a videót. De ez itt mi volt? Mindegy, ezt nem nézzük vissza. Csím. Ezekben mi a vicces? Ezekben mi a vicces? Azt kérdem. Hát igen. Annyi. Ezek mit akarnak? Jó, hát végül is ez nem volt veszélyes. Ez amúgy hogy képzelt el az ember? Hogy képzelte el azt az előzőt az ember? Na nézzük. Lesz egy érzésem, ez is rossz lesz.
Ügyes vagy, tört ki a nyakadat. Haj, ezeket a kutyákat. Úgy imádom. Olyan aranyosak. Ebből mi lesz? Ki akar ugrani, fogadjunk. Hát ez nem sikerül, mert hátrafele esik. Hát sok ész, hát... Az elképzelés jó volt, hogy kiugrik, de hát ezt meg is kell valósítani. Te meg mit akartál? Elképzelted, hogy átugrik? Emberek? Ezeket nem menősködni kellene. Mert menősködésből mindig csak baj van. Haj, ezek a kutyák. Full aranyosak. Ez meg elesik, fogadjunk. Vagy leesik a hídra. Azt hittem. Na, ügyes, nulla kéz, ez is csak menősködik. Hoppá. De nem sír legalább. Hoppá! Hát ezt elvitte rendesen azt a kutya. Ezek mit akarnak? Ez mi történik ezzel? Sok ész. Nagyon sok eszük van. Mit te mondjak? Júj. Na. Jó. Haha, ezek a kutyák. Ilyeneket szeretem, az ilyen kutyákat. Brayden, unplug your earphones. It's not on. Na, ez most mi volt az elképzelés? Én éreztem, hogy az el fog csúszni, de... Igen, ki fog lőni. De oda teszi még a fejét. Nem értem. Mindegy. Na, és ez mi lesz az elképzelés? Egyik szerintem tökön fogjuk rúgni a másik csávót. Nem. De azért fájhatott ez is neki. Nem értem az ilyen dolgokban, mi a jó, azt nem értem, mindegy. Alright, we're rolling. Most fogadjunk a vén, Papó fog eltalálni. Azt hittem, de nem a padlót. Padlót lőtte ki. Hát, ügyes vagy, Papó. Did you have any experience doing that? Na mindegy. Andy is going to touch that Szekte door, azt akarta, de hát... pinch them with his head. Ne lefelé. Éreztem. Ezzel már meg se lepődök az ilyen hülyéken. Nem is viccesek. Na, ez meg le fog csúszni, fogadjunk. Nem, elborult. Hát az meg le fog esni onnan. Hát éreztem, hogy onnan le fog esni. De nem vicces, ez meg fejbe fogja vágni dolgát, ez már egyértelmű, mondtam. Ezek már az a baj, olyan egyértelműek. Jó. Meg ahogy ki nem törje a nyakát a hülye gyerek. Amúgy. Remélem, ti emberek nem voltak ilyen hülyék, mint ezek. Ez is majd kitöri a nyakát. Ez is majd kitörni a nyakát, nem értem őket. Na, amit akar, azt elhúzgozolni, azt le fog szakadni, fogadjunk. Mondtam. De a gyerek olyan aranyosak. Na, meg se lepődik az ilyeneken. Ha mindjárt elcsúszik. Azért mindjárt neki dob még egy valamit, azt... Mondtam. Na, és ebből mi lesz? Ugrálgatni? Valamelyik asztal össze fog dőlni. Éreztem. Ilyen gyökereket az életben nem láttam még.
közben lassan vége. Ilyen hülyéket. Minek teremtett az Isten? Mondjuk az élet unalmas lenne ilyen hülyék nélkül, szóval. Meg jól vannak. Ügyes. Menősködés, megint csak. Megint csak a menősködés. Ezek el fogja vinni a... rálépés el fogja vinni. Mondtam. Nézzük már, olyan egyértelmű, az a probléma. Az, hogy már ilyen... Jaj, a kutya az milyen volt. Na, megint a kutyám? Na, megint mi lesz? De aranyosak ezek. Most miért kezdett el sírni? Na mindegy, de abba is hagyta. A macska vegyes kutya. De el vannak. A kutyának van esze azért, hogy kinyissa. Ez egy robogó volt? De mit akar ez? Mi az elképzelésnek? Minek van neki menni? Ügyes, kamerának neki. A telefon nem tudjuk mivel vették fel. De ez a csávó minek volt jó, hogy most felragasztották? Mindegy. Le fog esni. Na ho? Fájhatott, de ez... Belegondolnak a hülyeségükbe? Egyáltalán azt nem értem, na mindegy. Ez mit akar? Hátraszaladó? Azt hittem, hogy hátraszaladót akar. Yes, go! De mások nevettek ezen, mások hülyeségén, de... Belegondolni, hogy velük is megtörténhet. Most az a kutya ellopott egy beltartót. Aha. Ezek olyan arányosak. Na, mama, mit kap karácsonyra? Na. Akkor ennyi is lett volna ez a videó. Nem tudom hányszor nevettem, mert nem számoltam. De akkor majd lassan várható következő videó. Mai nap folyamán felveszek, lehet még egyet, csak próbálj meg lenevettük, vagy valamit. Lehet játékról, nem tudom még. És akkor... Na, találkozunk a következő videóban. Sziasztok!